Sziasztok gyerekek! Fogadjunk, hogy arra gondoltál, hogy a szeretetből van ma a legnagyobb hiány a világban, és azt vártad, hogy egy ilyen érzelmes dolgot fogok mondani. De nem! Most jön a meglepetés. Ugyanis a szeretetről nem is beszélnék, mert akkor annyira belekavarodunk a rekettyésbe, hogy mi a szeretet, hogy meghaladnánk a YouTube kereteit, és 3,5 órát is lehetne beszélni róla, akkor se derítenénk ki. Valami más jutott eszembe, valami más tűnt fel. Az tűnt fel, hogy ma türelemből van nagyon kevés. Fölhívja az ember bármelyik cégnek az ügyfélszolgálatát, egy feszült ideges, amikor már fölveszik a kagylót, akkor is egy feszült ideges hallgat, hogy a türelmet kérek a BKV pénztárnál, az ügyfélszolgálatnál, a postán, az ablaknál, bárhol, rögtön odavágják az emberek, türelmet kérek, és mindenki türelmet kér, és senki nem akar türelmesnek lenni, senki nem akar türelmet adni. Ugye érdemes végignézni, hogy a napi forgalomban valaki megfeledkezik, álmodozik, vagy elmereng valamilyen témán, és hogy ez zöldre vált a lámpa, hogy a másodperc tört része alatt hányan dudálnak rá, pláne ha kicsit lassabban megy, vagy nem jó helyen parkol. Ugye az ember ma úgy általában véve en bloc türelmetlen. Mindenki gyorsan akarja az eredményeket. Ugye a világ jóra és rosszra kettéosztásából, a polaritásból eredően vágyaink vannak, és elutasításaink. Amit jónak látunk a világból, azt szeretnénk ugye magunkba olvasztani mindent, ami rossz, azt szeretnénk eltolni magunktól, és magunkból is kidobni, amit rossznak találunk. És ugye ez csak az idő keretein belül lehetséges, és borzasztó türelmetlenek tudunk lenni, ha a vágyaink nem teljesülnek, és borzasztó türelmetlenek tudunk lenni, ha az elutasításaink. Ugye szeretnénk valamitől szabadulni, de akkor aztán azonnal, és ha kell valami, akkor adj Uram Isten, de mindjárt. És hát ebből fakad rengeteg probléma, és rengeteg nehézség, és ugye látja az ember, hogy a postán mindenki idegesen nézi az óráját, megpróbál a többieket kicselezve egy másik ablak elé menni. Tehát hatalmas nagy nyomás alatt lévőnek tűnnek az emberek az idő szorításában, és ezt nagyon nehezen viselik. Azért, ha egy kicsit belegondolunk, akkor láthatjuk a világban, hogy elsősorban a gyerek türelmetlen. Ugye a gyerek az, amint akar valamit, azt rögtön akarja, amint kifejlődik az én tudata, ugye az ego a 3 éves kor körül, és elkezdődik az úgynevezett dackorszak, akkor aztán mindent azonnal akar. Sose felejtem, a kisebbik fiammal volt valami nézeteltérésünk kiskorában, hogy valamit szeretett volna, és azt mondta, hogy majd csak holnap, és akkor indulatosan odavágta, hogy de most van a holnap. Ugye a gyerek nem is érti annyira, hogy mi az idő, ő neki minden azonnal kell, és az időt nagyon nehezen fogadja el. Na most mi tulajdonképpen a türelem? Ugye a türelem, játszadoztam a gondolattal, hogy azt mondom, hogy szaturnuszi elv, mert a szaturnuszi elv az a merevség, ridegség, de tartóság, kitartás, szívóság, elnyűhetetlenség is, de az tulajdonképpen egy olyan, mint a számítógép szoftver nélkül, az csak egy öntudatlan valami, ugye az anyaghoz kapcsolódó a szaturnuszi elv, az anyag merev, rideg és közömbös. Tehát önmagában a merevség, ridegség, közömbösség, ugye akkor azt mondhatnám, hogy a műanyag koffer is ugye türelmes, mert ellenáll az esőnek és a szélnek, és ugye nem változik meg, és türelemmel viseli a dolgokat, na de hát erről nem lehet szó. Én úgy fogalmaztam meg, hogy a türelem a Szaturnusz kitartásának és a Jupiter bölcsességének és szeretetének a gyümölcse, vagy a házassága.
Tehát amikor türelemmel tudjuk viselni a megpróbáltatásokat, türelemmel viseljük azt, hogy a vágyaink nem elégülnek ki azonnal, türelemmel tudunk újból és újból lehajolni egy gyerekhez, aki türelmetlen, mert a legnagyobb türelem a türelmetlenséghez kell, a másik ember türelmetlenségéhez, adott esetben a gyermek türelmetlenségéhez, vagy aki szellemi gyermek, mert lehet ugye akár 40 éves is valaki, de beleül egy ilyen 25 milliós terepjáró autóba, és akkor aztán úgy érzi, hogy mindenki tűnjön előle, ő neki aztán simára gyalult út kell, ahol nyomatja a gáz és haladhat, ő se tudja, hogy hová. Tehát a türelem az tulajdonképpen erő, méghozzá milyen erő, szellemi erő, ugyanis a polaritás békjóját a szellemileg gyenge ember nem tudja elviselni. A polaritás békjójából a gyenge igyekszik szabadulni, és mivel az idő, ugye a Szaturnusz atya Kronosz, tehát az idő is a polaritásból ered, ezért az időnek a nyomását, az időnek a terhét, az időnek a rettenetességét, hogy nem lehet a gondolat, a szellem sebességével haladni, nem tudja az ember a céljait a szellem és a gondolat sebességével megvalósítani, hanem az időbe és az anyagba beszorítva, lassan, szammogva történnek a dolgok. Ez a szellemileg gyenge, a szellemi gyermek az nagyon nehezen tudja viselni. Éppen ezért, ha ilyen emberrel találkozunk, akkor ne gondoljuk azt, hogy a türelmetlen ember gonosz, ne gondoljuk azt, hogy a türelmetlen ember lusta, hanem lássuk meg, hogy ő türelmetlen, ő még szellemileg gyermek, és a gyermeket, ha a lábunkra lép, akkor meg kell simogatni a fejét, és óvatosan odébb kell tolni, nem pedig türelmetlenséggel kell reagálni rá, hiszen minden principium az ellentétével oldható ki. Ha tehát türelmetlen emberrel találkozunk, és azt mondja, hogy mit állít maga, menjen már félre, akkor nem felcsattanunk és visszaszólunk, hogy mit türelmetlen maga. Bár ez a legemberibb és ez a legszokványosabb reakció, hanem türelemmel mosolyogjunk és intsünk rá. És ahogy az erőszakmentesség, ugye Jézus tanítása szerint is kioltja az erőszakot, ha megütik a jobb arcodat, tartod a balt is, úgy a türelmetlen emberrel, a türelem fegyverével, idézőjelben mondva, lehet igazán fölvenni a harcot. Tehát ebből a nagyon értékes hiánycikkből igyekezzünk minél többet beszerezni magunknak. Bármilyen abszurd dolog a türelem fejleszthető. Amikor észrevesszük magunkon, hogy türelmetlenek vagyunk, akkor végezzünk el egy gyakorlatot, hogy a postán hogyan tudjuk úgy végigállni a sort, hogy azt mondjuk, hogy ez most egy elkerülhetetlen, és itt akkor járok a legjobban, ha ezt én türelemmel végigvárom, és akkor végigvárjuk, és az embert megszállja valami mély nyugalom, és a lelki erő, a Jóisten ereje beleköltözik. Ezt kívánom mindenkinek, gyerekek, legyetek türelmesek, még a türelmetlenekkel szemben is, és gyűjtsétek ezt a nagy hiánycikket, ezt a nagy kincset. Hello, sziasztok!